Utazáskiállítás? Hungexpo? Mutatom, mit láttunk. A Világjáró magazin standjánál kezdtünk, ahol levadásztunk egy külön számot, ahol minket is megtaláltok. Beszélgettünk egy kicsit, megnéztük az újságokat, utána pedig továbbváltunk. A következő programunk egy előadás volt, ahol meghallgattuk Zita és Árpi történetét, ahogy gyakorlatilag körbe biciklizték a földet. Megnéztük pár ország standját, mint például Indonézia, Japán, Bulgária, Szlovákia, de voltak magyar kiállítók is. Majd utána a bringákhoz vettük az irányt. Nekem ezek a vagány bringák jöttek be a legjobban, bár nem épp a legjobb a túrázáshoz. Az elektromos bicikliket ki is lehetett próbálni. Az állatkert is kihozta gyönyörű növényeit, majd elérkeztünk a lakókocsis részhez. Elképesztő, hogy milyen kis helyre mennyi mindent be tudnak rakni, és mégis tágasnak tűnik, ha beszállsz. Engem teljesen lenyűgözött. El is terveztük, hogy kibérelünk egyet, és teszünk egy 2 hetes utazást Európában, bár kiszámolva nem lesz olcsóbb, mint egy repülős utazás rendes szálláson. A kiállítás végére a hajókat hagytuk, barátnőm itt jött igazán izgalomba, amikor meglátta a Fiat 500-ast hajóvá alakítva. Ti tudjátok, hova utaztok 2024-ben? Írjátok meg kommentbe!